Az összefogás, az önkormányzat, a megyei és a helyi kórház vezetésének felelősség és közösség vállalása mentette meg a bezárástól a kalocsai kórházat, mondta Semjén Zsolt miniszterelnök helyettes a több mint három éve bezárt gyerekosztály újranyitásán. Közel egy évvel ezelőtt még az sem volt biztos, hogy az intézmény tovább működhet, mostanra azonban már biztossá vált, hogy az Emberi Erőforrások Minisztériumának döntése értelmében december 31-jel a kalocsai kórház önállósága megszűnik, ezt követően a Kecskeméti megyei kórház szervezeti egységeként fog tovább működni. Ez egy működő, fejlődő, erős kórház, és azért, hogy most egy gyerekosztályt tudunk megnyitni, ez pontosan ezt mutatja, hogy egy fejlődőképes, az embereknek igénye van rá, az orvosok, egészségügyek elkötelezettek, hogy ez megmaradjon. A sajtótájékoztatón részt vett Török Ferenc Kalocsa polgármestere is, aki köszönetet mondott Semjén Zsoltnak azért, hogy választási ígéretének megfelelően mindent megtett eddig a kalocsai térség fejlődéséért, valamint azt, hogy számon tartotta a kórház ügyét, hogy a fejlődés megvalósuljon. Közel 50 ezer embernek az érdeke, hogy ez a kórház megmaradt, és az, hogy a gyerekosztály újra nyílik, ez egy nagyon fontos lépés arra, hogy a születések száma nagyon reméljük, hogy ebbe a kórházba növekedni fog, és aztán majd a városba, az országba is az egész nemzet majd fejlődni fog. A Szentkereszt kórházban már idén július 1-től van szülészeti és nőgyógyászati ellátás a Kecskeméti Kórház közreműködésével. Dr. Svébis Mihály, a megyei kórház főigazgatója fontos lépésnek nevezte, hogy januártól már gyerekgyógyászat is fogadja a Kalocsáról és Monzás körzetéből a gyerekeket, majd bemutatta az osztály főorvosát dr. Bodrogi Tibort. A kórház integrációjával és a gyermekosztály újraindításával a Babamama magazinban foglalkozunk bővebben. Rándulással, töréssel és egyéb sürgős esetekkel is mehetnek már a lakosok a kalocsai kórházba. Három baleseti sebészt fogadja az érintetteket, és a lehetőségeiktől függően el is látják őket. Jelen pillanatban a traumatológiai szakrendelés úgy működik, hogy járóbeteg ellátás folyik. Ezek a betegek közül a műtétre váró, illetve a műtétet igénylő eseteket, amit el lehet végezni adott eszközökkel, ezt el is végezzük. Műtöttek már törött bokát, könyököt és csuklót is. Ahhoz, hogy komolyabb és nagyobb műtéteket is tudjanak csinálni, eszközök kellenek, melyek beszerzése folyamatban van. Ha minden adott lesz, akkor nem kell a sérültekkel vidékre utazni, helyben is el tudják majd végezni a szükséges beavatkozást.